A becslések szerint körülbelül fél milliárd hallászavarban szenvedő ember él a Földön. A fejlett országokban a halláskárosodás akár az esetek egyharmadában a zajártalomnak tudható be. Vajon mik ezek a zajok, melyek ilyen mérvű károsodást idéznek elő? És hogyan süketülünk meg tőlük? Sikettség. Az egészséges emberi fül hallás küszöbe 0 decibel, a suttogás körülbelül 30 decibel, még a szokványos beszélgetés hangereje durván megfelel egy varrógépnek, ami 60 decibel. Ha azonban a zajok hangereje meghaladja a 75 decibelt, akkor már károsíthatják a hallásunkat. Ezek az ártalmas zajforrások pedig nap mint nap jelen vannak a környezetünkben. A különféle hangok eltérő hangerősséggel bombáznak minket, és ez hosszabb, rövidebb idő múltán kikezdi a hallásunkat. A forgalom 90 decibeles zaja körülbelül 2,5 óra elteltével kezdi károsítani a hallásunkat, míg egy rövid ideig tartó hirtelen, ám igen intenzív hanghatás azonnali akusztikus traumát és hallásvesztést okoz. Ilyen például a lövés 160 decibeles robaja. A zajártalom azonban nem csupán halláskárosodást idézhet elő, alvásunkat is megzavarja, és ezt a problémát valószínűleg mindannyian jól ismerjük. Az azonban kevéssé ismert, hogy életünk más területeit hogyan befolyásolja. Itt nem arról van szó, hogy ezek a zajok is süketséget okoznának, hosszú távon azonban mégis közreműködnek a hallásvesztés kialakulásában. Hogyan jön létre ez a károsodás? A hangrezgés, melyet úgy érzékelünk, hogy a dobhártyának ütközve mozgásba hozza a középfül 3 hallócsontocskáját, melyek a belső fülbe továbbítják a rezgést. A belső fül szőrsejteknek nevezett erősen specializálódott sejtjei a hanghullámokat elektromos impulzusokká alakítják át, melyeket a hallóidegek továbbítanak az agy felé. A belső fül szőrsejtjei igen kifinomult képződmények, és nem lehet pótolni őket. Születéskor mintegy 30 000 darabban rendelkezünk, és ez a teljes készlet. Az erős zajok elpusztíthatják ezeket a sejteket, egyúttal a hallóideget is tönkretehetik. Felnövekedvén már a populáció felénél tapasztalható halláscsökkenés, és ennek fő oka a fejlett országokat sújtó zajártalom, más néven a zajszennyezés. Így ha nem szeretnénk, hogy a sikettség csendjébe merüljünk, figyeljünk oda, hogy mit hallgatunk. Mert ha a decibelekről van szó, minden másodperc számít.